A ruharétegek apadásával kissé megszeppenve tapasztaljuk, hogy a téli lustálkodás és a kalóriadús ételek bizony nyomot hagytak rajtunk. Különböző kúrákba, diétákba kezdünk, és nem mindig vesszük figyelembe testünk, lelkünk ritmusát. A következő női szeszében okosan csínosodunk, a szakértők mellett különböző kúrákkal kísérletező nőkkel is beszélgetünk. Viszont ez, a nyers diéta, ezt valószínűleg, hogy fogom tartani ezentúl is. Abba az irányelvben megegyezünk, hogy mozgás, friss levegő és több gyümölcs, több zöldség. Én sose választanám el teljesen a diétát az életstílustól. Várom Önöket szombaton este 8:30-kor az Erdélyi Magyar Televízióban.